It's all about humanity. About humanity. Sziasztok, sziasztok, szép napot mindenkinek! Folytassuk tovább a Hogwarts Legacy-t. Jó. Lássuk, az előző részt ott hagytuk abba, hogy Nattival megszereztük a hippogrifeinket. Írja is, széles szárny újra előhívható az eszközválasztón keresztül. Aha. Jó van. Szállunk le, le akarok szállni. Na. Ja. És akkor nézzük, hogy mivel folytatjuk a mai nap. Ilyen küldetéseink is vannak. Asztronómia óra. Ez most kezdésnek pont egy ilyen kis egyszerű lájtos. Ez jó is lesz. Roxford. Asztronómia szárnya. Na, vessük bele magunkat az asztronómia rejtelmeibe. Mi küldi? The Pinch Smedleys will always look upon you as a trusted ally and friend. And your reading is the dragon. That's exciting, I suppose. Perhaps you're due for an adventure. Ladies, Professor Nagyon Shah, tetszünk nekik. astronomy is not divination. You won't find the mysteries of the cosmos charted out on your bar at the Kinézetünkkel bottom nem of your éppen egy teacups. átlag diáknak nézünk ki. Alas, the heavens remain hazy to the starry-eyed. Now, if you were to Kamaszkot már lehet devote én is yourselves kicsit to túlzásnak persistent érzem. and painstaking observation, you just might catch a glimpse. With that in mind, please take your telescopes. Tonight we will be on the observation deck. Na lássuk. Still, you don't have Hűvös your own. van. You can't be the new student forever, you know. You can share Nagyon with Mr. Takar. Here, I can adjust that for No, you. no, bring it into focus on your own. majd mi beállítjuk magunknak. Fókuszál. Igen. Ennyi? Now, I expect all of you to put in your stargazing hours outside of class. Is that clear? Értem. Professor, it's freezing out. Mere cold didn't stop the great stargazers of the past. Look only to the astronomy tables they erected throughout the Highlands, from which they gazed millennia ago on the very self-same stars above us. Is that clear? Hogyne? Dismissed. Hogy kiteregnek. Hello again. Brilliant class, wasn't it? I prefer astronomy over potions, don't you?
Of course, we Ravenclaws tend to do Inkább well in any maradnék a class. báritaltannál, Oh, hello, Amit. de ez is Nice to see you érdekes again. azért. Did I hear Professor Shaw say that you don't have your own telescope? I have a spare one you could borrow for the rest of term. Köszönjük, very milyen kind of you, kedves. Are you sure you won't need it? I'm certain. It's my old one. I finally got my hands on the new Celestia Contemplor. You've heard of it, I assume? I mean, hogyne. of course you have. It's Hát only pont the ezt néztük pinnacle a of all workshopon, personal ide jó stargazing is lenne. implements. But my old model's not too shabby either. Goblin cut glass, first-rate optical enchantments. Hate to think such a fine instrument is just collecting dust. Well, thank you, Amit. Think nothing of it. Anyway, the telescope's in the storage room right underneath us. You can't miss it. I have some, reading to finish on the lower deck. Come find me there afterwards, and bring the telescope. There's something I want to talk to you about. Oké. Ez a maszk meg minden, de azért tényleg már annyira túlzás. Viszont lehet, hogy akkor inkább... Na, mert ez nem. Már túl tudálékos. Ez már nagyon Harry Potteres. Na jó, szerintem ezeket a szemüvegeket ne erőltessük. Így még azt mondom, hogy rendben van. És akkor keresd meg Amit teleszkópját a raktár területén. Keressük meg. Rába. Ami This volt? was his old telescope. Itt a távcső. Looks practically brand new. Keresd meg Amitet az alsóbb fedélzeten. A pristine night for stargazing. The perfect Az night for... alsóbb fedélzet. Oh, hello again. Halihó, I have halihó. the telescope. It's nicer than I'd expected. I would not offer a prospective stargazer a third-rate lunoscope. But there is, something else. Yes, what is it? You remember those astronomy tables Shaw was going on about? It just so happens I've been reading up on them a little myself. And it seems there may be one right here at Hogwarts. I believe we could use it to find hidden constellations. Szeretnéd, hogy segítsek? Aha, szóval a távcsöved egy csapda volt. Na jó, azért. And you need someone to help find it. I do. Are you in? No one from the Gobstones Club will go with me. Said they'd rather get spit at by a stone than... Well, they are cowards. Let us get moving while the stars are still out. I'll show you how to use that telescope once we get there. I promise. Izgalmasan hangzik, benne vagyok, azt hiszem csatlakozhatok hozzá. Tehát ez nagyon izgalmasnak hangzik. Brilliant. You won't regret it. Shall we? The table is on a castle wall ahead. Look for a stone Menjünk a platform. Stéfala Something that mellett doesn't quite belong. található. We'll know it when we see it. Ez Onwards we go. Some say the locations Gomba. of the tables were originally marked by centaurs for ritual stargazing. még gomba. És több gomba. És rengeteg gomba. It is nice Lumos. having a fellow stargazer to Mi explore is with. tudok amilyet? Happy to be here. It is good to leave the classroom now and then. It's not that creepy out here at night, is it? The Gobstones Club are cowards. Here I am, charging ahead. Why don't you lead the way? If you're sure. A little... Revelio. A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. Oh, of course. It's just not as Most az tidy ajtóból. as I expected. Pápá.
egy fürdőkád. Oké. Most ki tudunk menni? Ha? Nagyon talányos volt. Ez meg... De most... Akkor legyen ez. Lumos! Vörös kódkockás öltözet. Igen, és most... Keresd meg a csillagászati emelvényt. More cobwebs. You don't think any spiders might be lurking about? Oh no, not this close to school, I mean. The constellation should appear near the center of your view. Ez zseniális volt. Mondjuk ebből lesznek jobbak. They really are gateways to the far stars, just as the book said. And your contribution was invaluable. Rest assured, you shall be credited in my memoirs one day. Alig Thank várjuk. you, Amit. I look forward to reading them. And I look forward to writing them. This is only the beginning. You will find more tables like this one throughout the grounds and forest, all beckoning to be discovered by a worthy astronomer. And if I have ever seen one, it's you. Oh, and about my old telescope, don't bother returning it. You should keep it. That's quite generous. Thank you. You are welcome. It has goblin-cut glass and a gobbledygook inscription. I'm Palancsvésett. practically fluent in gobbledygook, you know. It's all in the throat, really, gobbledygook, you know, and how you pronounce your R's. Anyway, glad our adventure was a success. I will see you soon. Rendben. Lássuk. Lehet, hogy most kicsit mellé küldiznék. Hogy találunk csillagászati emelvényeket. Never do get tired of seeing the astronomy tower at night. What a view. Nézzük meg, hogy milyen who is being harassed by Hallow. küldetések He may be able to vannak. provide the evidence we need to take Hallow down. We should speak with him together. Meet me at his home. I assume you have news regarding the goblin you mentioned. Igen, az Why don't we átadom meet egy at the komoly map chamber to kapcsolatban. discuss that and our next steps? Akkor ez valószínűleg azt jelenti, hogy jönni fog egy új próba. Mire az ösvényen? Igen, a térkép csalkos. Csináljunk kicsit most ilyen küldiket. Aztán még természetesen haladunk a fő küldibe is. Nem csak hogy egyszerűbb lenne. Ó, itt még nem jártunk. Akkor, na. Ide. Ez mi volt? Off on another adventure, are we? Tések a vérvonal árnyékában. Nézzük. Van a vérvonal árnyékában. Revelio. És 22-es szint. Lumos. Még terepen az ablaknál egy ilyen kör alakú emelvényt kéne közelbe keresni.
Hogy pont ez az? Revelio. Aha. Meg is találtuk a lepkét. Lumos. Gyere csak. Ó. Revelio. Visszament a lepke. Lumos. Gyere csak. Nagyon jó. Akkor... Anything to do with the dark arts should be Sebastian. avoided. It's too risky. Anything to do with Salazar Slytherin is worth the risk. I can't agree. And I'll not say a word more. I'm sorry. Ja, hogy itt van a mínusz is. I won't give up. What were you and Ominous speaking about? He's being ridiculous. Apparently Salazar Slytherin had a secret scriptorium here in Hogwarts. Ominous swears it was used for the dark arts, so he wants nothing to do with it. I reminded him that Anne needs a cure. This scriptorium could hold the answers we need. The Érdekelnek dark a arts sötét do pique my varázslatok. interest. There's more to dark magic than people realize. The Gaunts know this better than most. Perhaps I've spoken out of turn. Ominous's family history is personal to him. I'd like to know more about it if you wouldn't mind telling me. I won't repeat it. Very well. But do keep this between us. Ó, persze, hát ez Ominous mindig learned így dark szokott magic from lenni. his parents. Are you familiar with Cruciatus the átkuta Cruciatus szüleitől curse? tanulta? Hát, ismerem. Crucio, correct? The Cruciatus curse, Az a kínzás, igen, also igen, known as the igen. torture curse, inflicts excruciating pain on the victim. Apparently, his parents and older siblings had no qualms about casting it on muggles for sport. Ominous described the sound of the victim's cries as családja lehet. horrific, so the first time he was asked to cast it himself as a child, he couldn't bring himself to do it. As punishment, his family cast it on him. The anguish was so bad that when asked to cast it again, he relented. I have repeatedly assured Ominous that he did what he had to, but he still hasn't forgiven himself. Épp család. Hát nem volt How választás. A horrible. gyerek, szülői Poor nyomás. He was only a Egyszerű child. eset. He shouldn't blame himself. After that incident, the rift between Ominous and his family only grew. That is until I came along. Every moment he isn't at Hogwarts, he's with us in Feldcroft. Ominous trusts me. And more often than not, he winds up listening to me. I'll remind him of that when I follow up about the scriptorium. Watch for my owl. I'll have news soon enough. Jó lesz, már most már lassan kell lenni. I'll make Nekem Ominous ezek a understand. varázslatok. He'll change his mind. Tiltott. Jó. Akkor küldetések. Nézzük meg akkor Natti mit szeretne. Natti tudomást szerzett egy varázsló alsó Roxfieldben, akit Rookwood jobbkeze Theophilus hálózaklat. Találkoznom kellene vele, hogy kivizsgálhassam az ügyet. Legyen úgy. Akkor csináljuk meg ezt. Nem? És ez most hol van? Ja, most választottam ki, jó van. Világtérkép. Ide van. Teleportunk. What are you up to? Viszont csinálunk egy kis nappalt. Egynál jobb. Jaj. I Lássuk, pressed mit Ominous akar regarding Natti. Salazar Slytherin's scriptorium, but my efforts were in vain. Meet me Adtuk outside the meg. Slytherin Akkor common ezután room. azt We need csináljuk, to talk.
Is this Mr. Bickle's home? I Akkor believe elvileg so. ott szerintem meg He is kapjuk a supposedly has krúciót. evidence against Harlow. We need to speak with him. Where are Igen. you, Archie? Are you all right? We're looking for Nem Mr. úgy néz Bickle. ki. My Jó husband lenne. is dead. He killed him. Oh, I'm terribly sorry, Mrs. Bickle. Who killed your husband? Theophilus Harlow. I'm sure of Papa. it. He's been threatening my husband for weeks and... Oh, where is Aye, my aye. son? Where is Archie? Biztos vagyok benne, hogy a fia jól van. Azt gondolja, hogy Harlow elvitte. Csak He jól must van. be around here somewhere. Kell When nyugtatnunk. did you last see him? Archie was home with his father while I was out. His satchel's missing. Hopefully he's just gone wandering, as he's prone to do. I hope he wasn't here when Harlow... when my husband... Do you know which way Archie might have gone? He has a little hideout in the forest south of here. He Megkeressük. never wanders far. But if he witnessed Harlow doing something to his father, I'm afraid to leave, in case he comes back home. Majd mi megoldjuk. We'll find your son, Mrs. Bickle. Thank you. What am I going to Nyugodjon do? már, kérem asszonyom, a helyzet magaslatán állunk. Please. Why did he challenge that horrible Jön, man? hát ti is, akkor repülünk. When I took the letter we found to Officer Singer, she told me about Mr. Bickle. He had been doing the same thing we are, providing Officer Singer with evidence to take down Harlow. I had hoped to speak with him about what he had found, but we were too late. What did Officer Singer say about the letter you brought her? She thanked me, but she clearly felt that it was not enough. It is a shame that hippogriffs cannot speak. Your friend Highwing could provide all the evidence against Harlow that we need. We will need something more. This must be little Archie's hideout that Mrs. Bickle mentioned. Archie? Na nézzük. Archie Bickle! Átkutatás. Na, volt 36 pénze a kis csávónak. Someone came here looking for him. Ez jobb helyen lesz Revelio may be nálam. our only hope of finding out which way he went. Revelio. Revelio. There! Archie's footprints. He went this way. Kis pénzes ercszínyeket hagyott itt nekünk végig. Olyan csés Juliskában morzsák. Found Archie by now. I suspect he'll keep running if he's being followed. Ez több is. If it is Harlow that's pursuing him, I only hope you're right. Men like Harlow would not think twice about killing a child. We must find Archie quickly. Még nagyon szép ez a játék. Ahogy néztem azért streambe, ennyire nem adja vissza. Prepare for a fight. Még úgyis... Oh! Menjél már! Gyere, próbálom még egyszer. Na se! Hogy van még? Nem úgy megy az a csak. I hope Na azért. Archie didn't cross paths with that wolf pack. We should look around. Vizsgáld át a területet. Revelio. Vizsgáljuk, ja? Térképen, aha, az Archie táskája. Archie's satchel. Why would he leave it behind? He was likely running from Harlow, distracted. This may be a good time for Revelio again. Archie went this way. Nem is tudom, hogy ezt a gombát mire I lehet have a bad használni. feeling about this.
A kékfejű az jó. Ezt a potihoz. I wonder what Archie saw. Nem is tudom így hirtelen, hogy mire. I hope he didn't see Harlow kill his father. He would never Felszedjük, overcome it. aztán vagy kell, vagy nem. At least not in any way I can imagine. Gomba. Csinálunk belőle paprikást. A fork in the road. We will need Revelio again. Revelio. Multiple sets of footprints. Most nem tudom, én ezt el tudom nyomni, de hát, ha ennyire mondod, akár csinálhatnád is. They went this way. Föl kell menni. Tesztrálok. Be kéne fogni. Na most akkor be kell állítgatni a varázslásokat, mert eljövünk valamikor tesztrált fogni. They are beautiful, are they not? You can see Thestrals too. Hogy befognék? I witnessed death when I was 9. So my first Hol van a password. térképem? Hát, hogyha megcsináltuk a küldit, be is fogunk 2-t. És miért nem mutatja a térképet? Itt elvileg jeleznie kéne, nem? Na mindegy, tudjuk, hogy hol van, megjegyeztük. I found comfort in it. I still do. I think those of us who have witnessed death deserve some comfort. I'm sorry you experienced something like that at so young an age. Jó van, nyugi, nem titeket akarlak bántani. My mother was away, and I felt quite helpless. It was a long time ago in some ways, but in other ways, it seems like it was only yesterday. I still see him so clearly. Hogy csúcsúzik. My father was Tiszta a cuki. wonderful man. Let us keep moving. We must find Archie. Menjünk, menjünk. Oh. Mennyi? Hello. Hol? Na. Ja, a többi. Nem. Igen. Inkább lesz jó. Így. Na. Kell lesz bakker. Loot. Ennyi. Revelio. Jó, itt van egy Merlin próba. Csináljuk meg gyorsan. Szeretem ezeket a próbákat. Igen. Revelio. A jeleknek ugyanúgy kell lenni a köveken, ha jól emlékszem. De ezt még csak. Nem. Nem. Tudom, melyik varázslat kell ehhez.
Flipendo. Az nem kizárt. Flipendo. Ha? Flipendo. Ahogy mindenfelének stimmelni kell. Hú, már nem emlékszem, hogy kell ezeket. Revelio. Nem? Flipendo. Ha? Több is van? Ha? Hála jó Istennek. Várjunk csak. Igen, jó. Fogtam. És akkor gondolom még egy van. Hol? Revelio. Mi? Nem, most azt nem. Mondit akarom, nem. Most nem azt akarjuk. Ja, ott van. Flipendo. Na. És van. Elején kicsit nehezen dolgoztam fel információt, hogy, de aztán belejöttem a végére. Na, tűzkígyó sátor. I did not expect this tent to be so large on the inside. That complicates things a little. Revelio. Go lightly. Be as a shadow. You don't think he saw it happen, do you? Of course he did. Why else would he have run? We'll decide what to do with him once he gets back. Viszontlátásra. Ó, szegényke. Azt hittem belesik a tűzbe. Revelio. Nimmanni. 62 píz. Nagyon erre néznek. Próbáljuk lekapcsolni ezt a kettőt. Ó, bakker! Hát nem volt így terveztem. Jaj, nem ezt akartam. Nem. Még mindig nem. Satok. Na. Kicsit.
Yeah. Még. Potato. Még kettő. Incendio. Expelliarmus. Confringo. Defender. You've made a great mistake. Szeretem. Leviosa. Glacium. Incendio. Expelliarmus. Na. Hát a lopakodás nem éppen jött össze. Azért nem is volt ez így rossz. Lefelé kell menjünk. Ez mi? Még puti? Jó, volt ez. Innen jöttünk, ugye? Igen. Itt a lépcső. Ha? Archie. Archie. Na, megvan Archie. How do you know who I am? Your mother sent us to find you. Oh, I'm so glad to see you. Not too loud, Archie. Sorry. We need to get this open. Aloha Mora. Oh, Mora. Jó, egyik. Hopp. A man called Harlow. He killed my father. We're so sorry, Archie. We won't let him get away with it. But first we need to get you home to your mother. Thank you for saving me. We wouldn't have it any other way, Archie. Now let's get you home. Megszerezzük a krúciót és megbosszuljuk apádat. Szét fogjuk kínozni. Archie, you're here! Oh, you're safe. Mother? Oh, Mother. Father's friends are in danger. Kicsit olyan I fura heard the hangja people van. who took me talking about them. Which friends, darling? Mr. and Mrs. Ray, Mr. Filbert, and I think they also said Otto's name. Oh, I shall speak with them. You run inside. Yes, Mother. Na, beszéljünk Mrs. Bickle-lel. Your husband's friends may be in danger. Just as he was. How can we help? You've done enough. My husband was a powerful wizard and couldn't defeat Harlow. The last thing we need is that monster coming after you. Egy ellenséggel több vagy kevesebb, de amúgy igen, már a nyomban van. It may be too late for that. I'm afraid Harlow's already after us. Then you needn't anger him further. De hogy nem? I assure you, the threat could be a lot worse. Please, please keep your distance. I'm sorry again about your husband. Azt majd bízza ide. Thank you. And thank you for bringing Archie home. I can never repay the two of you for your kindness. Not to worry, Mrs. Bickle. My father used to say that rain does not fall on one roof alone. We are here to help each other. Jó. I must learn more about Mr. Bickle's friends and why Harlow is after them. You'll be hearing from me as soon Elvileg as I know megkaptuk something. szerintem azt a küldetést, mivel... Meg bizony. Egyértelműen ezt fogjuk megcsinálni. Roxford térkép.
akarok menni, hogy meglegyen az a teleport. Na. All those new expensive school. Revelio. It's me, Gareth. Do you have a moment? Felvesszük ezt a mellékküldit. You calling me, Gareth? I was. After you helped me with that fupa feather and potions, I reckoned you might be just the person I need. You see, I have an idea for a fizzing Whizbee-inspired beverage, but I'm missing a key ingredient. Üstöt. Alig várom, hogy lássam, mit készítesz. Azok után... I don't know how you come up with these things. It's a gift, truly. So, I suspect the key ingredient in fizzing Whizbees is dried billywig beans. I heard there's a store of them in Honeyduke's cellar. I'd get them myself, but my Aunt Matilda has her eye on me. Thinks I need to focus on potions class for a while, not for my own brews. I was hoping you could follow a secret passage to Honeyduke's cellar and grab a few dried billywig volna akár idáig is bármilyen főzetek, gondolom kísérletezéssel. Titkos átjáró, az pont az én asztalom. Of course. You never know when you might need a quick means of escape from the castle. Brilliant, thank you. But you should know that it's not exactly quick. It's the secret bit that's helpful. The passage is hidden behind the statue of a one-eyed witch in the 3rd floor corridor. Just tap it with your wand and say, Descendium. Descendium. I'll see what I can do, Gareth. Fair enough. You shall be the first one to taste my newest brew if you can be of help. Perhaps I can convince a meat to help me with my potions homework. Get my aunt to loosen her reins a bit. Yeah. I'll need to get those dried billywig things for Gareth if he's to finish his latest concoction. Unless you accidentally update Nem ezt csináljuk. A one-eyed witch statue shouldn't be too hard to find. Most egyfele van, ezt most nem értem. Most nem mutatta a GPS. Most jó. Revelio. Ah. Nagyon chillingelt. Hát az 50-hez még azért kell bőven. Került bele az árba. Got it. Érme. Hát ebből még jó sok kell. Revelio. Itt is van egy. Itt van egy rejtvény, azt hiszem, ezen a hídon. Aha. Jó, most ezzel nem cseszekszünk. Akkor megcsináljuk. De valahogy ilyen helyes formába kell, egy helyes oldalra kell őket fordítani. Na, ezt akartam. Itt van egy
küldetés. Oda már. Ja, menjünk. Te viszont jössz ide. Na, találkozunk Sebastiannal. Revelio. Várjunk csak, hát nekünk van már egy csomó varázslati... Van 6 pontunk! Pokker, és én meg nem használtam. Na nézzük csak akkor. Flippendó átokszerű hatással lesz az ellenség, az átokkal sújtott ellenségek nagyobb sebzést szenvednek. Nem nagyon használom. Na ez viszont jöhet. Árasztó momentum átokszerű hatással lesz az ellenséget, ez sem nagyon. Az viszont jöhet. Impérium alapjait, ja, aha. Akkor szerintem itt ezen az alapoknál mi van? Na, miket hagytunk ki eddig? Kitérés, hát ez annyira nekem nem. Ősi mágia hajítás megragadja, majd elhagyja az ellenség fegyverét. Az alapvarázslat használata csökkenti az varázslatok feltöltődési idejét. Mondjuk az nem rossz. Revélium hatótávolság ráér. A levegőben lévő ellenségek alapvarázslattal való támadás hozzájön az ősi mágia mérő feltöltődéséhez. Nem rossz, de nem. Ha sikeresen kitérsz egy kivéthetetlen támadás elől, a szolgálatos... Jó. A stuporra átállt ellenségek hosszabb ideig maradnak kábítva. Az erőnyerővel a gyógyítás még nagyobbá válik. Ja. Stupor közvetlen sebzést okoz találatkor. Ó, hát. Tökéletes protégó pusztító robbanás bocsát ki, amely szétszúzza az ellenség pajzsát. Bizony, bizony, az jöhet. Na, varázslatokból még nézzünk egyet. Az invitó célpontján közelben ellenségeket is magadhoz húzott. Ez nem kell nekem. A konfringó plusz tüzes nyílvesszőket generál, amely azt ellenséges célpontokat keresnek. Az mondjuk tetszik. A depulzó egy plusz robbanást okoz közvetlenül. Tehát... Findult az ellenségen, hogy további célpontokat találja. Ráciusz ellenség csapások a célpontos, ezből szilánkok robbannak ki. Rossz. A diszkendó egy sebző lökés hullámot hoz létre. Ja, ezt akartam. Jó. Na, már gyárosabbak vagyunk így. Akkor térjünk vissza a krúció megszerzéséhez. Jó, ez? Revelio. Itt egy kulcs. Ja, hogy itt mindig eltérít valami ebbe a játékba. Hát ez muszáj.
Hol tűnt? Már. Hopp. Tűnt. Az nem nyert. Na azért. Na, most már tényleg megyünk. Revelio. Az igen. Csak ide. Ez meg egy szemes láda. Azért 500 manit nem hagyok itt. Köszi, köszi. Na. Revelio. Sikerült eljutnunk idáig. You're here. Brilliant. I received your owl. What happened with Ominous? I told him none of us will be able to avoid dark magic forever. So the more we know about Salazar Slytherin and the dark arts, the better prepared we'll be. Unfortunately, only a Gaunt knows the location of the Scriptorium's entrance, and Ominous won't tell me. Perhaps I should have a chat with Ominous. You? I suppose it's worth a try. But don't get your hopes up. Ominous is annoyingly stubborn. Majd mi rádumáljuk. Nothing new. I know where he is. I'll lead you to him and then leave you to it. Come on. He's this way. Keep an eye out. Never know who's watching. Although that hasn't stopped us before. Strictly speaking, it has. We were caught. Damned poltergeist. Such a nuisance. There he is. Good luck. What are you doing here? Hello, Ominous. Do you have a moment? What is it? What have you and Sebastian been up to now? I owe you an apology, Ominous. I wasn't honest with you before about the Undercroft. Sebastian did show it to me. He wanted me to have a safe place to practice some spells, to try and catch up to the other fifth years. He didn't think you'd mind. I suppose that makes sense. It's just Sebastian's been pestering me lately about something and I'm frustrated with him. Don't tell me he's still going on about, what was it, a scriptorium? He told you about that? He did. We were talking about Hogwarts founders and he mentioned it. Wouldn't say much more, though. Yes, well, he seems to think it contains the answer to saving Anne. I think it's likely full of dark magic that is better left untouched. Wait, you've never been inside? Of course not. I only know about it because of my favourite aunt, Noctua. She thought like I do. Didn't agree with the family on the use of dark magic. In fact, she'd hoped to convince my family that there was more to Salazar Slytherin than worshipping pureblood status. She'd heard of this scriptorium and thought its contents might shed some light on him. She even found the secret entrance in this very corridor. She wrote regularly to my father about her efforts to gain access, and then she simply vanished. No one else ever tried to enter. Nem vagy kíváncsi, mi van? Megértem az óvatosságod. Legyünk most megértőek. That's a bit unnerving. I suppose even if it might lead to answers about what happened to your aunt, it does pose a risk. Aunt Noctua went down this path with good intentions and lost her life. I don't want the same to happen again. You don't know that history will repeat itself. Besides, you said your aunt thought like you. This could honor her memory. Get you answers about Slytherin and Sebastian answers for Anne. Your aunt pursued this alone. We could do it together. I see what you've done here, and I confess, you've convinced me. I didn't think it possible. Very well. I shall tell you what I know. Fetch Sebastian, I'll wait. I hope we don't regret this. Sebastian! Over here. These braziers grant access to the scriptorium. Now you'll share? You wouldn't tell me when I practically begged.
It wasn't you who told me what I needed to hear. Opening the entrance has something to do with threes. Well, 3 heads are better than 1. It's 2 heads are better than 1. And by that logic, 3 is better than 2. Simple mathematics, Ominous. Igen. Most nekem kell kinyitni? Na, azt hogy? Na, itt vannak valamik, mik nem égnek. That brazier went out on its own. I wonder if it's a clue. Nem ez volt a nyitja? Még van valami. Remember, 3 braziers are involved. Someone was actually listening. I do that. Vagy gyorsabban kell? Már most meg elaludtak közben. Ah. Ez a nyitja. Revelio. Ezek vannak itt. Revelio may help. Tudom, hogy a Revelio segíthet, értem én. Gyújtottam mind a hát. I hope we're ready for this. Az már, amíg kezd el aludni, az már nem számított. Dark, ominous corridors. Lumos. My favorite. No comment. Come on, that was a good one. Looks like a locked door. We may want to look around. Ja. Találd ki, hogyan haladsz tovább. Revelio. Aha, ez valószínűleg egy repair lesz. The rubble formed a relief of a person facing a snake. That must be the voice I hear. Lumos. Beszélj Ominous-szel a sziszegésről. Jó. You hear a voice. It started when you repaired that relief. I hear a whisper saying, "Speak to me." I'm a parcel mouth. I can hear and speak to snakes. Nearly all known parcel mouths are descended from Salazar Slytherin. I'd like to be able to talk to snakes. You might not want the ability to speak parcel tongue. It's often associated with dark wizards. I haven't spoken it in ages, but I'd wager if I speak it now, the door will open. I'm hoping you're having second thoughts. Kételyek és remélem kételyek merültek fel benned. Nem. I see no reason we should stop now. It's ironic. When I left home, I vowed to leave the dark arts behind, and yet here I am. Stand back. The beszéd. I can't believe I'm doing this. It worked! Ominous, you possess a rare ability indeed. Between the 2 of you, I'm starting to feel left out. Lumos, between the 2 of us. Never mind. Tovább. There's no clear way forward. Fedezd fel, mi van a kígyóajtón túl. Salazar Slytherin most likely wanted this to be difficult to solve. Itt The door we came from, it closed. And there's more than one gate ahead. Revelio, look closely at each gate for clues. Lumos. Nem látok semmit. Confringo. Lumos. Egy fákja volt ott. Egy. Gyertyákat se tudom. Confringo. Lumos. Confringo. Revelio. Confringo. Érdekel Malazár Skiptoriumot Roxford mélyére
este attól tartok, el fogok tévedni ezeken a sötét folyosókon. A leszármazottja vagyok, és mégis úgy érzem, nem vagyok szívesen látott vendég. A folyosón lévő parázsgyűjtők meggyújtása segít. Nem fogom elveszíteni barátságomat a kihívásra török magamnak. Folyosón lévő parázsgyújtók meggyújtása segít. This journal entry, it mentions getting lost and being unwelcome. Lumos, poor Aunt Noctua. Parázsgyűjtő volt. Jó, akkor ebből van nekünk 2 darab. Ebből. Mardekáros zár. Itt használni is tudunk. Revelio. Lumos. Ebből van 2. Jó, mi történik a lyuk? Itt vannak a... Ó! Szólj meg, csinálod? Az ajtókon voltak valami jelek. Azt ez mi? Az alsó az még oké. Ez a felső. Ja, pont azt kell. Fázd meg. Ezek meg még itt. Az volt pont a felső, amit a felső az a farkas valami. Vissza. Ez a... Jó, akkor egy ajtót kinyitottunk. Matching the symbols did open it. Was about to do that myself, but you got to it first. És a másik ajtó. Akkor valószínűleg az egyik egy továbbjutós ajtó, másik meg valami kincshez vezet talán. Revelio. Itt van azért jó pár ajtó. Stílusos fesztelen iskolai egyenruha. Jó. Akkor a felső az egy ilyen... mondjuk egy hal, aminek a farka nincs befejezve, csak hogy valamiről felismerjem magamnak. Az alsó meg egy ilyen piramidszerű. Nem tudom használni. Csak most érdekes. Hát, hogy... Revelio. Lumos. Rendkívüli, ez az utazás fájdalmas, de kifizetődő. Hamarosan megtalálom a szkriptóriumot, és felfedezem a házalapítóval kapcsolatos el nem mondott titkokat. Mordekár Malazárnak nagyobb tervei voltak velünk, mint amivé váltunk. Biztos vagyok benne. Noctua references painful and arduous challenges, but most also várjunk rewards. csak. Itt nincs olyan. Az meg szerintem a másik ajtót nyitja. All I heard was rewards. Keep going. Ezt már nem tudjuk használni. Jó, akkor inkább
nyitjuk ezt ezzel a jellel. Ilyen hold és nap és végtelen kígyó. Another gate. Slytherin like to play games. That's one in the family. Look in a mirror, Sebastian. That sounded promising. Another dial solved. Lumos. És ha most megyek vissza, akkor se tudom használni. Tehát akkor hogy lehet ezt a másik ajtót kinyitni? Ja, várjunk csak. Lehet, hogy az lesz majd a kiút. És a továbbítás lehet, hogy majd itt lesz valami, ami meg azt nyitja. Lumos. Elszúrtam a tárcsát, és úgy csapódott az arcomba, mintha igazi kígyó lett volna, de a családom érdekében meg kell találnom az utat. Nem szabad megkövetelnünk a gyerekektől, hogy a régi hagyományokhoz igazodjanak. Ennek a szkriptóriumnak bizonyítania kell, hogy az örökségünk több, mint aminek látszik. Noctur. Akkor vissza kell mennünk megjegyezni a kódot, mert elfelejtettem, hogy az mi volt. És akkor ez nyitja azt az ajtót. Jó. Ja, erre. Na igen, ja igen, ez volt ez a nem befejezett halacska, meg a piramisszerű valami. Jó. Another welcoming sword. Nem befejezett halacska. Jó. Akkor most elvileg kinyitódott az az ajtó. We're another step closer to the scriptorium. Lumos. Ja, nem jó fele. I spotted something ahead. No. It's troubling. This whole place is troubling, but for my aunt's sake, we cannot stop now. Szeretem az ilyen kihívásokat. Találd meg az átvezető utat. Then Salazar Slytherin is not yet finished with Aha. us. Krúció. Ez a sikoly, ez jó volt. Elvesztettem a reményt, be vagyok zárva. A sikolyt hallottam, és láttam a megkínzott arcokat. Csak egy főben járó átokkal lehet tovább jutni, még ha meg is akarnám tenni, nincs senki, akit megátkozhatnék. Mordakár Mazár csak ugyan rossz indulatú kihívást alkotott. Bátyámmal folytatott legutóbbi levelezésemben meghívtam ide. Most, ha egyedül keres engem, a halálba vezettem. A vitáink ellenére nem akarom, hogy bármi történjen vele, bár csak ne veszekedtünk volna. Ominous. Most meg kell kínozzuk egymást. And Noctua's last journal entry. She mentions being trapped here, blocked by an unforgivable curse. Gondolom. This is where she died. This is where we'll die. I shouldn't have listened to either of you. Ja, nyugas már. I'm truly sorry about your aunt. But I know what to do. It's going to be difficult. You said you know what to do. Tortured faces on the door and crucios etched into the stone. My guess is if we cast the Cruciatus curse, the door will open. That's why Noctua died. She had no one to cast the curse on. Ominous has the most experience with this. He should cast it. You seem to be in Ominous's favor. Will you ask him about this? Igen, jobb, hogyha mi beszélünk vele, úgy látszik jobban tudunk hatni rá. He does seem a bit cross with you. I'll speak with him. Good. Work your magic, so to speak. Wish we had some liquid luck. All of this could have been avoided. Ominous. I hadn't imagined we'd end up trapped like this. Salazar Slytherin did. He's to blame for many unimaginable things. I overheard you and Sebastian, and I won't do it.
The Cruciatus curse is pure torture, I would know. Sebastian told me a little of what happened when you were young. Sounds as if you had no choice. Should have known he would have told you. And one always has a choice. Na, tanítsd meg szépen, azt rátolom Sebastianra, azt mindenki boldog. Unforgivable curses won't work unless you really mean them. I had to want to cause pain, and for that I shall never forgive myself. That spells the reason I have no family left. You and Sebastian will need to sort out another solution. Ez az egy van, nincs más. If you cast Crucio, you will regret it forever. Erősen kétlem. Egy csomó olyan emberke meg szörnyike itt, akire tök szívesen használom. What do we do now? Ominous is not going to cast the Cruciatus curse again. Ridiculous! As if dying in here is a better option than casting a damned spell. It's up to us. I can teach you Crucio, or I can cast it on you. Wait, you didn't say you knew how to cast Crucio? Because I'm not sure I do. Ominous knows that, yet he's left us no choice. I don't yearn to follow in Noctuagaunt's footsteps. I think I can cast it if I have to. Azt hiszem, tudnám használni a szükséges. Rendben, én nem akarom megtanulni a Cruciatus átkot. Hát az opció. Meg akarom tanulni a Cruciatus átkot, de neked kell használnod. Tanítsd meg a Cruciatus átkot, és kipróbálom rajtad. Na, ez az én opcióm. And I think it's best if I cast it on you. Very well, if that's what you want. To perform the spell, raise your wand, point it at me, and firmly declare Crucio. Hold on as long as you can. Nem, majd még hagyom magam megkínozni. Akkor már inkább én. Crucio, meg is van. Végre. Ready? I'm ready. Na, és jutottunk. Hát ott nem is fájt. That pain. Rebellion. I would have done anything to make it stop. But I'll survive. Let's keep moving. We made it. We found Salazar Slytherin's scriptorium. I can't believe we're here. Lumos. Sebastian, Ominous. Addekár varázskönyve. There's a book just here. Szereztük. You two go ahead. Loot. Let me know what's in it. I'll wander around a bit. Professzionális egyenruha lézerrel. Tök jó. Add oda a könyvet Sebastiannak. És Sebastian. Jaj, már fent. What do you think? Looks like a spellbook of some kind. This is incredible. A Hogwarts founder's possession. What an honor. Still can't believe Ominous never told me about his aunt and what she found. What will you do with Slytherin's spellbook? What I do with every book. Read it. Having professors as parents ingrained that habit early on. But I can do that later. For now, I say we explore this room. Nem az általában kötelező olvasmányokat. Azzal sincs bajom, ha valaki szereti őket, de az iskolában szerettem megtanulni olvasni. Divatos iskolai köpeny. We were lucky. We could have died. We must swear never to do this again. Mély álomba helyezem a lényt kamrájában, amit fel nem ébreszti valaki, aki osztja nézeteimet, egy leszármazott, aki hajlandó visszafordítani károkat, amelyeket mások gondtalan
okoztak. Valaki, aki megszabadítja az iskolát a Rookwoodhoz méltatlanoktól, akik csak arra szolgálnak, hogy bemocskolják örökségemet. Na vajon ki lesz ez majd? Kinek nem mondjuk ki nevét? Revelio. És akkor már megvan a kruptiónk is. Ominous. About your aunt. Please, Sebastian. I meant what I said before. We swear, right now, never to engage in anything to do with dark magic again. Understood. I'm truly sorry about your aunt, Ominous. Én nem ígértem semmit. I suppose after all this I am grateful to know what happened to her. Thank you. Oh. Valami kihívás. Hogy több is teljesült azóta. Győzd le a hírhedt ellenségeket. Ilyen rendőr cuccunk is. Teljesíts 10 párbaj bravúrt. Oké. Küldetések. Jaj, de szép zöld kalapot kaptunk. A szerencse kobolt kalapja. Ezt majd fölvesszük, ha meg lesz ez is. 18 mellék per diák társi küldetés. Ez annyira nem is sok. Még itt is van valami. Nem? Abból még kell. Jó. Szükségszobájához mik kellenek? Ja, kiléptem. Nézzük meg, milyen cuccok estek. Aztán elmegyünk eladni. Nem rossz. Jó, egy kicsit maradjon ez a változatosság. Nem. Jó, mint ami van. Jó. Na, akkor... Gyorsan eladjuk a felesleges cuccokat Rookwoodba. Fodrásszal van ide. Ó, még van bőven időnk. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. Come on in and have a look around. No touching if you have sticky fingers. Túl sok pénzünk. Ja igen, mert az előző streamben a szükségszobáját tényleg le kell aratnunk. Jó is, hogy eszembe jutott. Szükségszobája. Oxford térkép. Titkos szobák. Szükségszobája. De erre.
Trágya. Mindenből legyen. Viszont, hogy kéne még leraknunk. Mert ez így elég kevéske. Vagy most egyelőre hagyjuk. Gyűjtünk egy kis lóvét. És akkor majd úgyis át kell rendezni mindent, meg mindenből nagyobbat lerakni. Ezekből is majd 5-ösöket. Jó. Nézzük, milyen küldetést csináljunk. Még előtte csináljunk meg valamit. Madame Twiddle említette, hogy a szobor, amelyről Greville beszélt, Irondale-től délnyugatra a romok közelében, ott kell körülnézni. Nézzük meg ezt a küldit. Aztán utána meg elmegyünk újra az ösvényelre. És akkor még csinálunk egy fő küldit. Világtérkép. Küldetés. One more person asked me. Pardon me, sir. Come to stare at the fool, have you? There's poor Haggerty, robbed by his own sister. She's robbed almost everyone now. So, who's the fool? I'm not sure I know what you're talking about. Then you're the only one who doesn't know about Catherine running off with that thief, Victor Rookwood and his lot. Good riddance, I said. Never thought she'd return to steal from me, us, but I just know it was her. I want her caught and sent to Azkaban for stealing a prize family heirloom, sister or no. I could keep an eye out for the thief, sir. You? Nothing to be done by the likes of us. This is a job for the fine officer Singer, or some such authority. Besides, the thief, my sister, only strikes at night. Coward. Long past your bedtime. What do you have for sale? Nem akartam az áruit megnézni. What can I help you with today? Ilyen cuccok vannak. Fölöslegesen, mert elkezdjük az állatokat begyűjteni. És lesz mindenünk, mire úgy nagyon szükség lesz rá. Now that it's night, I ought to look into this thief. Mr. Haggerty. Ne húzzunk. Keresd meg Madame Twiddle rejtélyes szobrát. This looks like the statue Madame Twiddle mentioned. Itt mi? Why are there so many vases around here? Revelio. I suppose I should try to find all the vases. Revelio. Induljunk el ebben az irányban. És akkor szépen sorjába szétböljük őket. Ja, streamen nem látszik, 20 darab ilyen kell. Revelio. Revelio. Hoppá. Egy. Int is lett volna egy. Revelio. I think there should only be a few more vases.
2 darab. Az utolsó, az azt hiszem kívül van. Jó. Na. Na, ez megvan. És most? That's it. I should tell Madame Twiddle about what happened. Ó. Valami itt nekem rémlik. Valami próbát lehet csinálni. Aréna. Hát ez lehet, hogy egy kicsit korai lenne. Próbáljunk meg egyet. És mi baj lehet? Még szerintem az belefér, viszont akkor krúciót rakunk. Rakjunk krúciót. Expelliarmus! Incendio! Mondjuk akkor... Na nézzük. Ez még lehet, hogy gyengék leszünk. Jól kezdődik. Glaciers, Expelliarmus. Expelliarmus. Rossz gombot nyomtam. Az első hullám volt. Támadjatok. Ezeket kb. Itt lehet mérni. Jó. Második hullám kész. Szintlépés. Na. Megnyomtam. Ilyenkre így. Megnézzük, kösz. Gomb. Van? Mi az a béka? Nem áll! Mi a békák? Nem.
Köszi, köszi. Na. Nem. Na. Sok HP-juk van. Na. Hú, ez már nehezebb volt az jóval. Ennyi csebbe. Ez jó lenne, ha így támad. Nem így. Ó, hogy az... Na, hé. Jó. Általában kicsit kell gyorsan végezni kéne. Nem. Hí! Nem, azt nem mondok. Ja? Csak az. Nem. Nem. Nagyon keveset sebzünk. Megnyomtam. Nem. Kegyetlen keveset sebzünk rajta. Nem. Még az ősi mágia is nagyon keveset. Nem. Hát ez...
Nem. Mi? Hogy 2 van ebből? Még nem öltöttem. Lesz. Nem rád akartam. Bármit csinálok, már rögtön támad valaki. És még ott is van. Figyelj, nem vagy túl jó helyen. Alig tudok megmoccanni. Hát, hogy meg kéne várnom, hogy támadjanak. És inkább így. Mint elkezdek valamit. Csak ide. Hopp, ezt elnyomjuk. Ja. Őt is fedezzük. Na. Kezdünk alakulni. Jó. Nyomtam. Azt hittem nyom egy harmadikat. Nem. Na jó. Nem meg közlenél. Na, gyerünk. Az az.
Nincs annyira sok. Nem. Hát ez nehéz volt picit. Na. Hú, iszok egyet. Jó sok potiba is került. Ezzel még lehet, hogy kellett volna várni azért pár szintet. De mindegy, meg lett. Ja. Akkor... Ja, is Oxfordba kell menni. Mrs. Twiddle, your husband was right. The statue was part of a puzzle. Oh, really? How exciting! Yes. I had to destroy a number of large vases, and that seemed to activate some sort of charm on the statue. Well done. Oh, I miss having someone like you around with a thirst for knowledge and a quick mind. Well, my curiosity has been satisfied. Thank you for that. Who knows what I'll encounter on my next constitutional? Oh, my husband would be so pleased to know he was right about that statue. Na. Akkor csináljuk meg. Ennyi küldetésünk van. Ezekkel is tényleg már valamikor foglalkozni kéne. Menj a térképcsarnokba. Menjünk a térképcsarnokba. Szoba. Úgyis régen láttuk Fig professzort. You would be wise not to underestimate this student. Their aptitude for magic is beyond anything I've ever seen, and I've been teaching a long time. It is a joy to have such a student. It can be. There you are. Itt bizony. I received your owl. I was able to speak with Lodgok, the goblin I mentioned before. What did you learn? He and Ranrock were close once, but they had a falling out. You believe he can be trusted? I believe he's trustworthy, yes. He seemed sincere, and Serona Ryan trusts him. Very well. Supposing he can be trusted, will he help us get to Ranrock? I retrieved a stolen helm. He hopes to return to Ranrock in order to regain his confidence. You have been busy. Let's hope your efforts result in our learning something about Ranrock's plans. Lodgok did mention that Ranrock is searching for something, but he couldn't say what. Perhaps that helm will yield some answers. Ranrock is searching for something. I feared as much. I've heard an unusual amount of activity, goblins and wizards, I surmise, when visiting my portrait at my castle. Rookwood Castle? My former residence, yes. That castle is also the location of your next trial. Akkor jön az újabb megmérettetésünk. I'm sorry to tell you that Victor Rookwood, evidently your descendant, is a dark wizard in league with Ranrock. My descendant? A dark wizard? I'm afraid we've no time to waste. Despite the obstacles that clearly await you, you must get to Rookwood Castle immediately.
Not only is it the location of the next trial, it is home to a source of power that would be devastating in the wrong hands. I do wish we had the luxury of time. However, I do not doubt your abilities. Find my portrait there as soon as you can. Very well, sir. I'm on my way. Best of luck. No time to waste. I'll meet you at Rookwood Castle. Jó. Végül is kezdjünk bele, szerintem annyi időnk van, hogy ezt megcsináljuk. Igen, és hol a küldetés? Charles Rookwood próbája. Ez nem itt van. Aha. Világtérkép. You will regret coming here. Mi volt? Over here! What's going on here? Professor Rookwood was right. The place is crawling with Victor Rookwood's lot and Ranrock's loyalists. They're working together all right, but it is not a friendly alliance. I'm sure you'll agree that we need to find a way in other than the front gate. Yeah. Let's go. Tőlem aztán mehetnénk a főbejáraton is. Ja, hát innentől már nem mindegy. Jó kis nyilkus. Nem. Jó. Igen. Aha. Revelio. Tom. Accio. Jó. Wingardium Leviosa. Levioso. Majd föl szépen. Jó. If I'd known your plan was to dig up half the country... I wouldn't have to dig if you could simply manage to bring me the child. We wouldn't need the child if you hadn't sent a dragon to retrieve the container I spent months and countless ministry favors tracking. You let them board the carriage. My options were limited once I knew it would be inconveniently beyond my reach of that infernal school. Annyi az egymásra mutogatás rendesen. I allowed you to tunnel under my family home. Allowed me? You are here only because you are descended from a keeper and may at some point inadvertently become valuable. We had an agreement. I will share with you the power that I discovered if you locate the stores of magic that are yet to be found. Alig várom, hogy szétlőjem a fejedet. So, unless you want another demonstration of my power, a power that you one day hope to wield, bring me the child. Hát azért látszik, hogy be van szarva tőle. But now we know they're digging for stores of magic. And Ranrock knows about the keepers. Yes, I caught that too. Professor Rookwood said that you'd understand more once you complete the next trial. Let's get into that castle.
Na de Any most... special word you want me to pass on to your mum? Igen, hogy jó volt éjszaka. Fiad. Ó, de azt akartam. Na már! Release me! Stupid! You weaken quickly. Teach you nothing about you! This is your... Stop that right now! You are terribly out there! Surely you know! Valahogy úgy kéne állnom, hogy... That's a proper fable, that is! I'll make you into a bucket. You think this is funny? Expelliarmus! Ja. You'll pay for that! I'll cut you from shoes to shadow! Stupid one! Kezdve megfogyni. Expelliarmus! Expelliarmus! Ja? Elfogytak a fiúkák? Revelio. Halálfej itt? Ez mit akar? Találtunk itt mindenféle enchantokat. Mi ez a halálfej? Hírhedt ellenség, egy félelmetes és ravasz ellenség. Azt hol? Na jó, haladjunk. Revelio. Hopp, azért a ládákat kiürítjük. Strapa bíró párbajozó kesztyű. Mi? Ja, ez van. Báránybőr téli sapka. Revelio. Valami ládikó. Kékes-zöld óra műves sál. Hogy ez a hírhedt ellenség, ez majd belül lesz. Lép be a Rookwood kastélyba. Beléptem. I suppose that's the quick way down. Revelio. Az... Aha. De három oldalon. Is there something to those symbols? There is. I've seen symbols like these before. I need to Lenne find all of azt them and nézem. cast at them quickly in succession. Más gyorsaság ment, hogy sor. Bár lehet, hogy jó volt. Most ez sikerült kinyitnom? Ja, hogy kinyílt? Ja, azt hittem elcsesztem, jó?
goblin tracks. They're a step ahead of us. Let's see where they lead. Találjad meg Charles Rookwood portréját. This must be it. Revelio. The store of magic and the source of Ranrock's power. It looks empty. If they've taken all of it, why are they still here? Ranrock said there's more to be found, and if he's right about that, it may or may not be located here. Wherever it is, we need to find it before they do. Where is that portrait? Lumos. Most meg a portrét. Itt még erre is lehet jönni. I heard something. I was hoping that was you. Portré? Ott a portré. Professor Rookwood, the goblins and dark wizards who've overrun your castle are digging for stores of magic and have broken open some sort of container. No! Things are more dire than I could have imagined. If, as you told Percival, a goblin in his vault was wielding a powerful magic, then they have somehow learned. It cannot be! And sir, they know you were a keeper. Ranrock used the term. This makes no sense. How did... We shall discuss this later. Right now, you must complete the next trial. Just tell me where I need to go. The power you stand to wield must first be fully understood. The trials will ensure that. Power without knowledge is dangerous indeed. In the wrong hands, we will simply have to outwit Ranrock and my unfortunate namesake. Very well, Professor. Tell me where I need to go. I shall reveal the path. Professor Fig must leave you now. Egyedül kell menni. Na, kapcsolódj az ősi mágiával. Jó. Csak hol? Ja. I would join you if I could. I shall await your arrival. Jól van. Találkozunk a térképcsarnokban. Revelio. Teljesítsd Charles Rookwood próbáját. Revelio. Hol lent? Meg itt is van valami. Ezt rá kell rakni annak a tetejére? Vaj. Accio. Wingardium Leviosa. Most miért megy arrébb? Értettem. Ez miért megy arrébb?
Nem csak. Jön a föntről. Nem éppen így terveztem. Nem tudom, olyan furcsa, hát alul... Miért jó, hogy ezt így lököm? Ja, hogy várjunk csak. Aha, hát, hogy ez nem is úgy van, ahogy én akartam. Jaj, nem. Már oda. Úgy. Eleve rosszul gondolkoztam. Tetejére nem mellé kellett csak. Kicsit már túl bonyolítottam, mint ami volt. Nézzük. That pillar is blocking the path. Van egy I'll need to move it. Ez az oldalról pontosan azt mutatja, mi van. Ha, ott viszont van valami. Elegáns varázslók alap. Ha innen átjövök, mivel változnak meg a dolgok? Ez itt mi? Is there any way to reposition this archway? Ezt forgatom ezzel, és ez... Ó! Igen, és most jövök. Van egy láda. Revelio. Van még bármi ezen kívül. Ennek is itt kell, hogy legyen valami funkció. Jó, ezt így elhúzni innen nem tudom. Ez itt mi? Ja. Oh. Nincs más.
Aha. Akkor végül is... Erre most én fel tudok mászni? Akkor arról át is tudok oda menni. Accio, Wingardium Leviosa. Nem? Accio, Wingardium Leviosa. Jó, és akkor most, hogyha ezt most fordítjuk, akkor tudunk tovább menni. Hogyha én most innen átjövök ide, akkor ez nagy lesz. Én ezt értem, de nem tudok... Na, várjunk csak. Wingardium Leviosa. Az csak át ide. Erről fel tudok arra menni. Accio, Wingardium Leviosa. Hát. Nem. Egymás tetejére rá tudom rakni. Hogyha... És visszamegyek... Nem. Nem csak vissza. Ha innen... Na várjunk csak, várjunk csak. És miért nem fordul meg? If I arrange the archway correctly, I should be able to move the pillar and clear the Az már path. megtörtént. És várj, csak innen nem kellene átmenni a kicsibe. Most a jó. Accio, Wingardium Leviosa. És hol van a másik? Accio. Na jó. Adjunk. A paládában nincs valami olyan fontos dolog, amiért érdemes ennyit szarozni. Le boss fight. Confringo, Defender. Crucible. Glacius, Expelliarmus. Protego, Stupefy. Most nyomtam. Ezt csak dodge-olni lehet. Bocsánat. Stupefy. Capulso, Glacius, Protego, Stupefy, Expelliarmus. Crucible. Ow. Expelliarmus. Ja. I believe I need to proceed to the left here, but how?
Revelio. Ne. Ó, basszus, az varázslat. Na most ilyenkor mi van? Most véletlen lelöktem onnan. Lezuhant is ennyi? És nem tudom megcsinálni. Remélem, hogy nem. Jó. Ez a kettő van csak. Hát akkor... Húha. És mi van, ha leugrok? Még azt se tudok. Elég sanszos pedig, hogy... oldás abban van. Leugrunk, hát attól megjavul. Mondjuk remélem, ha már kinyírtam magam, akkor ez is kell oldáshoz. Na, akkor még egyszer. Jó. I believe I need to proceed to the left here, but how? Jó, akkor ezt most áthoztam ide, de hogy minek, azt még nem tudom. Revelio. Visszamegy. Magam keresztül tudom. Ez nem jelent semmit. És hogyha most... Aha. Perhaps I'm to hit the mark on the far wall. That sort of thing has repositioned the archways in the past. És van az út. Viszont... Ez mi kell? Miért jó, hogy hava? Ja, mert hogy ez maga csak... Jó, mert hogy egy láda. Jó, oké. Ez ilyen... Ja. Akkor lássuk a következő feladványunkat. Hú, az biztos. Ez csúnya bácsi. There's a pillar here, but no ledge near it for me to grab onto. Olyan érzésem. Yes. Confringo, Defender, Levioso. Túloldalról kell, és fogom látni. Confringo. Jó, ez megvan. Nem, és hogyha most mindent átjövök.
antipatikus fiatalember. Nem. Jó. Viszont így mi most átjöttünk. És így ebben a formában, és attól nem tudom, hogy van. Úgy nézzük, akkor nagy, ha ott onnan áthozom. De mit kell kezdjek vele? Föl kell jutnom oda. Jó, ezt értem, csak hogy. Illetve ezt fognánk. Ja, így nem is tudom fogni. Ez a lényege. Föl tudom emelni. Ez így még elég alacsony. Kellene, hogy legyen még egy, nem? Mi van akkor, hogyha átmegyünk? Így nagyobb lett. Viszont... ez így esélytelen. Revelio. Szóval még ott mit tudunk csinálni? Ó! Szép és jó. Ó, hát akkor ez innen nem is kell, hogy elkerüljön. Ezt vissza kell vinni, és akkor onnan föl tudok menni. Erre így föl tudok mászni, igaz? Aha. Akkor ha ez fönt van, jó. Akkor nézzük csak. Hitting those marks readjusts the elements. Perhaps there's a way forward from the other side of this one. Hogy maradjad szépen. És akkor állnánk. Te fölmászunk. Akkor ez, ha oda rálövünk, ez megfordul. Fogjuk magunkat és ugrunk. Jó. Nem, ez megvan. Revelio. Jó. Mi az a láttam? Tudok oda menni. 52 mani. Gyanús ez a hely. Értem miért. Na gyere! Confringo, Defender, Levioso. Accio. Confringo, Defender. No. And now, szóval onnan jöttem. Itt van valami, ami nem tűnik nem sok mindennek. Lehet menni egyenesen, plusz menni erre.
Jó, ha már ott van, nézzük meg, hogy mi az. Ott van egy láda. Ezen átmenni. Hát. Fordítjuk, mi történik. Ja, értem. Oké. Úgy csak. Zöld kordbársony vadásztalár. Ja. Loot? Ó, 5 poti. Revelio. Ez meg itt nagyon a végének tűnik. Próbálnak. Aha. Ugyanaz, mint ott, csak ez most nagyba. Ezért már meg úgy, akkor most átmegyünk szépen. Ez érdekes volt. Akkor megint van. Én gondolom, hogy ezzel még itt nincs vége. Sárga. Sárga. Mi volt?
Parancsok meg ilyenkre. Majdnem Flawless Victory lett, még a végén azért csak be kellett nyalnom azt a 2 varázslatot. What a relief. Egész jó volt. Loot? Ja. Egy fejre való azonosítatlan tárgy. Na, ezt majd akkor azonosítjuk. Revelio. Ami? Na, nézzük az emléket. I'm curious to hear of Isadore's travels. Do come in. Please, have a seat. Őrzők. Isadora, we are all most intrigued to hear. We're ready. I've something to show you. Father, these are my colleagues from Hogwarts. Father hasn't spoken. Nem túl beszédes apuka. On my travels, I confirmed that which I've always believed. That we have the power to take away pain. Isadora. Hát gondolom pont ez lesz a veszélynek a forrása. Ez egy dolog, hogy kiszedte. This is uncharted magic, Isadora. You can only see what has been sealed in the jar, and we do not know what power that may hold. But the traces of that magic are different from what I've seen before. Thank you. Ez lesz minden baj forrása. Merengő erekje. You're back. And in one piece, no less. Kettőbe kellett volna jönni. Ja, Percy Hall. It is good to see you again. Professor Rookwood told me about what happened at Rookwood Castle. In light of the dire circumstances in which we find ourselves, it is most fortunate that someone so competent is following this path. Thank you, Professor. I shall keep the second artifact safe as you've advised. Good. Are you ready to move on? I'm ready for whatever comes next. In that case, introductions are in order. Allow me to introduce former Hogwarts headmistress, Neve Fitzgerald. How do you do? I must say that I was not entirely surprised to learn that a student had been completing the trials. I've always believed Hogwarts students capable of anything they set their minds to. Thank you, Professor. It's a pleasure to meet you as well. I am certain that you are more than capable of completing my trial. However, I must first, how shall I say, prepare the location of your next trial.
We trust your judgment, Professor Fitzgerald. You should know better than anyone how to manage the inconvenience of, well... A vainglorious and exasperating headmaster? Indeed I should. I shall confirm that everything is in order immediately. Of course. Professor Fitzgerald needs some time to clear the way forward. Until then, you should continue to hone your magic. If you learn more about Ranrock and Victor Rookwood's activities in the meantime, please let us know. Very well, Professor. I know. Continue to hone my magic. You do learn quickly. Hopefully you will soon hear from Lodgok as well, and we shall learn how he fared with the helmet you retrieved. Well done today, as always. We shall speak again soon. Na, beköszöntött a tél. Lassan itthon is így lesz. Jaj, nem várom. Na. Akkor. Holnap délelőtt 10 órától innen folytatjuk. Hogwarts Legacy-t. Ma délután 3-tól Cyberpunk, lehet inkább 3:30 lesz most. Elnézem az időt. Natty told me about your run-in with the poachers. I have some news about them as well. Can you meet me soon? Végül is ennyi. I fear that some of what Ha tetszett a stream, ne felejtsetek el követni, feliratkozni, kommentálni, esetleg YouTube-on is. Holnap, ma akkor délután 3-4 fele találkozunk Cyberpunkkal. Addig is további szép napot mindenkinek, sziasztok! It's all about humanity.